ha kitekint az éjszakába. Gondol-e arra, nagysád, miért nyávognak oly veszettül a háztetőn a macskák? Igen, merengve álmodozna az illatos tavaszról. Kémény körül miért kergetőzne kis cica s a kandúr? Ó, asszonyom, ha ön kíváncsiát megmondom íme önnek, a vágy ad itt most szerenádot a jéghideg közönynek. Kegyednek nem tetszik a nóta? Pedig hát megbocsássa, minden zenénél szebb a kandúr lázas vad nyávogása. A kis cicának, látja, tetszik. Lassan már hajt a szóra. Ó, nagyszerű szerelmi himnusz. Ó, macska pásztor óra. Ó, asszonyom. Hát tudja-e, hogy minékünk mit jelent ez? Ez annak a nagy úrnak újja, ki mindent jól berendez. Ó, hát ne ütődjön meg egy könyörgő vallomáson, s hallgassa meg irgalmas szívvel az én bús nyávogásom. Öreg Marci, jó cigányom, szürke madár, száraz ágon, vedd elő a hegedűdet, sirassuk a jó időket. Gyere, öreg, ide hozzám, húzd el az én kedves nótám, egyszerűen némán, érezzem csak, meg se halljam azt a régi magyar nótát, tudod, de még hogy is volt hát szárad a bokorra a tettőn, de haragszik rám a szeretőn. Legénykedő, kedves nóta, nem hallottam évek óta, kiben ez a nóta járta, hol van már a pesti csárda, aki ezt sírt, abban a szomóvá lett a szőke asszony, szőke asszony, forró csókja elszállt az is, mint a nóta, elszállt az is, mint a nóta, de más világ van azóta, régi szívünk bekiégett, de végem már a dicsőségnek, te is, én is megrokkantunk, hová lett a régi hangunk, hová lett a régi kedvünk. Aki voltál, se baj, Marci, így is jó van. Én sem vagyok, aki voltam, vénköltőnek, véncigánynak a keze reszket, a szíve fáradt, le is tesszük, már ma holnap, te a vonót, én a tollat.
Elég soká muzsikáltunk, szép csöndesen félreálljunk. A költő is, a prímás is, hadd húzza már egyszer más is.